videóban. Mink is Subway Surfers-ezni fogunk. És a holnapi játék az Minecraft. És minden meccs után itt lesz kérdés. Mivel is most itt van ilyen plusz kívás, hogy nem nyomhatok be ilyen videónézőt. Ha elmondtam, én szoktam nyomogatni. De most nem szabad videóban, mert amúgy csak akarok videóban reklámot nézni. Bocsánat, talán tegnap nem mondtam el, hogy jól emlékszem, hogy meg nem tudom most, mert tegnap sokáig tanultam, nem egészen sokáig, meg későn is tem haza. Én voltam kosárkörön, azt akkor nem tudtuk megcsinálni ezt a videót, nem a késő volt, ma 6 óra, 7 óra lehetett, és akkor majd akkor lehet, hogy ma már megcsináljuk meg. De az Roblox lesz. Ilyen, azzal a Roblox szimulátor. De szeretem, amikor kombinálva van a legrosszabb és a legjobb. Úgy tökéletes. Cipő. Cipő meg a cipő az. Hogy jó kaptam volna. Mindegy, ez kérdésem. Nekem mi a legrosszabb, nekem mi a legrosszabb, ilyen segítségem. A deszka A, vagy a cipő B. De jó reklám. Hát kombinálva mind a kettő jó, de ez is elég jó. Mert egyébként, aki még nem írta le, hát az meg fogja tudni. Kulcsot ére használni. Az, hát most elmondom, mert nem szoktam, de most az egyszer elmondom. A cipő az a legrosszabb, és a deszka az a legjobb, nem? Tehát aki nem tudott írni, az ma most ugyanúgy lesz. 14:45-re ma. Lehet, hogy a Robloxos videók, ha már blassatok. Azért figyelni kell. És reggel olyan és délben, de ha én kulcsot nyomtam, nem videó. Hát úgy éreztem, a videóra mentem, és semmi véletlen lehet, hogy a videóra mentem, amikor kulcsra tartam. Így szeretem. És ebben még azt is szeretem, hogyha neki mész valakinek, csatok, történik semmi. És ha szeretnétek, hogy már legyen a Balús VLD-teken videó, akkor nem lehetek mindenféle videót. Ma nem sokára elérjük a 100 feliratkozót. Let's go! Azt, amilyen nagy ugrás láttam. Most szerintem ez az utolsó kör. Akkor mindig kérdezem.
Utolsó kérdésem. Hanyadik szögészes videó? A. Mit tudom én, 50. B. Első. Szevasztok, kapcsolatban. Sziasztok!